Sziasztok nézők! Itt vagyunk a gonosz barlangjában már, és mindjárt ott van. Azon az ajtón kell már csak túlmenni. És ne fel... Elment a villany! Elment a villany! Gyerünk! Ott van az ajtó. Mindjárt odaérünk. Elment a lámpa! Mi a? Mi? Ez az a lába! Ne! Az előző társamat megölték, ezért itt van egy új Liza, már őt is rendesen megkínozták. De tudjátok mit? Csak miattatok. Nem adjuk fel. Itt a YouTube-on meg lesz. Elment a villany. Elmegy. Nem baj, most készültem. Már megjavítottam. Megint a lábok. Megint. Sziasztok nézők! Most megtaláljuk a főgonoszt. Most tényleg. Most meg Összetartás. barátság. És villany, az biztos nem. Menjünk. Félek. Igen, ez már az utolsó lesz. Biztos belefalunk. Nézzétek, mik van!